Drága Hugo, már az idejét sem tudom, hogy milyen régóta ismerjük egymást, és hogy mennyi sok szép közös emléket szereztünk a Fantastic Four-ba. Aminek viszont nagyon örülök, hogy életetlen egyik legszebb és legfontosabb pillanatában veletek lehetek, hogyha élőben nem is, de legalább így a képernyőn keresztül. Tudom, hogy a szíved mélyén már nagyon régóta vártál erre a napra, hát most eljött, ez a pillanat a tiéd, és csak rólad szól. Kívánom, hogy legyél nagyon-nagyon boldog, és hogy találd meg azokat az örömöket az életedben, amiket keresel, és kívánok még nagyon sok hosszú boldog évet a Patrickkal. De a nagy boldogság közepette se feledkezzetek meg arról, hogy messze távol a nagy világban itt vagyok nektek, mint igaz barát, akire bármikor, bármiben számíthattok. Még egyszer nagyon sok boldogságot kívánok nektek, és a legeslegjobbakat innen Angliából. Sziasztok! Hoppá! Kedves Szandi és Patrik! Én Balatonpartról jelentkezem, hogy veletek együtt osztozzak az örömötökben. Szandika, remélem a fotonál is ugyanúgy pörög majd a kezedbe, mint az áruk a kasszába. Kívánom, hogy nagyon szeressétek egymást és legyetek boldogok minimum még 50 évig. Amint hazamegyek, mindenképp találkozunk. Vigyázzatok magatokra! Sziasztok! Szia Szandi Mandi! Örülök, hogy részese lehetek életed egyik legemlékezetesebb napjának. Sok sikert hozzá, élvezd ki, sok puszi, aztán majd beszámolót kérek szépen. Sziasztok! Szia kicsi Szandika! Kívánom, hogy minden álmod valóra váljon az életedben. Remélem, hogy az egyik a mai napon teljesülni is fog, és hogy te leszel ezen az estén a legboldogabb. Legszívesebben ott lennék, és most meglesnélek valahonnan, hogy lássam az én kicsi húgom arca, hogy ragyog. De ugye van az a pillanat, ami két emberé, úgyhogy szép estét nektek, puszillak, szeretlek! When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet. Szia Szandi, nagyon örülök, hogy 8 éven keresztül ilyen jóban voltunk, és hogy még ez a kapcsolat máig is tart. Rád mindig számíthattam, ezért tudnod kell, hogy rám is mindig számíthatsz. Tudom, hogy nagyon jó barátod vagyok, de a legjobb barátod az mindig a Patrik lesz. Ezért, hogyha a Patrikkal valamit nem tudsz megbeszélni, akkor örülök, hogyha én hozzám fordulsz. Szeretnék minden nagy boldogságodban ott lenni, örömteli pillanatodban, és a rosszakban is ott szeretnék lenni, hogy segítsek neked. Romániában Szandi, üdv innen Kölnből. Ugye te már régóta boldog párkapcsolatban élsz a Patrikkal, méghozzá egy igen példaértékű kapcsolatban, hiszen elég ritka azt, hogy az ember az első párjával ilyen régóta ennyi időn keresztül együtt legyen, és hogy a szerelem is még mindig így lángoljon. Azt gondolom, hogy egy igen erős kapocs van köztetek, viszont ezt a kapcsolatot még mindig tovább lehet mélyíteni, és szorosabbra lehet fűzni, és ennek egy módja lehet, hogy hamarosan be is fog következni. Szia Szandika! Patrik nagy szeretetét, imádatát irányodva semmi sem fémjelzi jobban, mint hogy most ott vagy a Bagolyvárban, finomakat kajász, és ezeket a videókat nézed. Na puszi! Szia Szandi! Nagyon örülök, hogy én is szerepeltek ebben a videóban.
videóban, és elmondhatom, mennyire örülök a kis boldogságodnak. Szerencsés vagyok, hogy végignézhettem a kis szerelmetek kivontakozását az árvádos kis kinyis szerenádos időszaktól kezdve a te szport diákkorszakon át egészen mostanáig. Voltak jobb és rosszabb idők, tehát még lesznek is. Öröm látni, meglátni, hogy boldogabb vagy, mint valaha. 5 év az bizony hosszú idő, de kívánok még 10-szer ennyit, aztán tessék megfogni közben a pénzt. Szia! Szeretlek! Drága Szandika, jól választottál. Az unokámmal nagyon boldog leszel. Bármire szükséged van. Hozzám bármikor. Bizalommal jöhetsz. Nagyon sok boldogságot kíván neked a mamád. Szandi, én egyet tudok neked ajánlani. Hogyha Patrikat el akar tartani, akkor jót főzzél neki, nehogy éhes maradjon. Mert ha éhes lesz, átmegy a szomszédba, és ott marad. Sok boldogságot kívánok neked, kislányom, nektek, mindannyiatoknak. Csá! Szandikám, szeretettel várunk a családba, örülünk, hogy kapcsolatotok így alakult az életbe. Nagyon sok szeretettel csak azt tudom kívánni nektek, hogy legyetek boldogok Patrikkal, életetekhez szerencsés láb és nyaktörést kívánok, és hogy minden sikerüljön, a mama föntről segíteni fog benneteket. Szia! Szeretettel! Szia szépségem! Kívánok nektek nagyon-nagyon-nagyon sok boldogságot és nagyon-nagyon-nagyon boldog életet. Szerettelek, Szandi. Szandikám! Nagyon örülök a mai napnak. Ti is nagyon sok boldogságot okoztatok ezzel most nekem. Kívánok nektek nagyon-nagyon sok jót, nagyon sok boldogságot, és nagyon örülök, hogy a családokhoz fogsz tartozni. Remélem, hogy te is úgy fogsz ránk tekinteni, mint a családodra. Szeretlek, Szandi! Szia, Szandikám! Nagyon örülök én is ennek a napnak. Nagyon hosszú, boldog házasságot kívánok nektek. Örömöket, boldogságot, békességet, minden jót. Sziasztok! Szervusz, drága kicsi Szandikám! Na, még mindig emlékszem, amikor ilyen kis icike-picike kis elsős voltál, amikor kertibe költöztünk, és ketten lenyomtuk ezt a jó pár évet. Aztán most életednek egy olyan szakaszához érkeztél, amikor, hát, a Patrikkal lehet, hogy összekötött pár év múlva a sorsodat, és egy gyönyörű alkalom az, amikor egy lánynak úgy gondolom, hogy megkérik a kezét, és ez így lett kitalálva, hogy mivel mindenki jobbra-balra van a világban, ezért így lesz ez a technológia csodájával, így lesz intézve a leánykérés, és nagyon-nagyon sok boldogságot kívánok nektek közösen, itthon is, és Ausztriában. Sziasztok! Hi, Sandy. Hi, Sandy. Congratulations. We're happy for you. We hope you're happy. Have a great day. Have a great We're day. thinking about you. We're thinking about you. We love you. See you later. Love you. Bye. Take care. Ez Sali. Szeretnénk nektek gratulálni, és sok boldogságot kívánunk. Patrik, azt ugye tudod, hogy innentől kezdve nincs ám a strandon csullantókra való nézelődés, vadászat, meg úgy alapjáraton sehol sem, a haverokkal tartó éjszakai vedeléseknek is vége van, mert az asszony otthon várni fog. Így van, Sali rád is ezek ugyanúgy vonatkoznak, nincsen pasinézés a strandon, és a csajos pizsomestéknek is vége. És még egyszer szeretnénk sok boldogságot kívánni. Így van. Így van. Szia, Szandi! Valószínűleg elég sok jó kívánságot kellett már végighallgatnod eddig, úgyhogy mi nem szeretnénk ezzel tovább terhelni téged itt a videó végén, csak egy tippet adnánk, talán azt kéne mondanod, hogy... Nem is tudom. Talán. Igen. Igen? Igen. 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 Legyen igen. Sok boldogságot életem. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful.